J, Mádok BP, DH, Shadow Szobi. Figyeld ezt! Oldozz fel, atyám, minden bűnön belül éget, kitaszított lélek vagyok, és az árnyékokban élek. Ha nem ismert senki, egy jelöletlen hangképpel üdvözöllek, sötétség a szívem mélyén, van még hely. Oldozz fel, atyám, minden részem felesleges, szemben állok, annyi gondol, mint aki kiutat keres. Megőrít idebent a remény teljes hiánya, már lassan félek rátekinteni az egész világra. Oldozz fel, atyám, mert a remény rabja vagyok, és elfogadhatatlannak érzem, amit másnak hagyok. Kérlek, te értsd ezt, mennyi érzelemmentesség összegyűlik mindenkiben, hogy végül kiengedhessék. Oldozz fel, atyám, hisz a szép nem az én érdemem, mert általános vagyok, és a zenét nagyon élvezem. A dalok, amikben a felszólaló néphangjai jelzi feléd ide lent, mi vagyunk a remény rabjai. Remény rabja lettem, mindig kiutat kerestem. Sokatoknak elég, de nem értem, mi jó a felesben. Értékrendváltozás, mindig az, ami motivál. Mindig arra lyukadok, hogy a zene, ami korrigál. Reménytelen nappalok, magamat is csak átkoztam. Előfordult párszor, hogy a barátokra fráztoztam. Irreális fogalmak kavarodnak a fejemben. Bármi szóba jöhet, csak több lehessek a szemedben. Sokszor érzem azt, hogy már elég volt az életből. Hibát hibára halmoztam, és nem kapok a szépekből. Nem süt be a napfény, értéktelenné váltam, de megtalálom utamat én minden egyes számban. A segítségre szorulnék, ki az, aki kezet nyújt? Nem lennének sokan nekem, egyszer ez már szemet szúr. Feltalálom magamat, én megoldom a gondjaim, csak rengetegen táncolnak még életemnek romjaim.